Hello, sziasztok! Ma megmutatom, hogy kell letölteni a Minecraft Empire-craftot. Na, ezt is nyissuk a böngészőt. Beírok, hogy Minecraft. Hoppa, nem. Empire-craft. Akkor kidobja hogy Empire-craft Minecraft regisztráció. Itt regisztráltok, mert itt van. Én már vagyok regisztrálva. Pillanat. Ugye belejelentkezek. Na, itt van különös letöltése. Ezt megnyomjátok. Skin ami Empire-craft. Save file. Itt a játék. Ez. És. Itt a játék. Jó játékod. Hello.